Na mi ez a gyerekek? B vagyok öltözben. Amint láthassátok, a vizes pólót vettem, mert meleg volt nagyon. És amúgy is itt vagdostam a fűrészes, mint parisztozza a fűrészport. Reám, úgyhogy nem szeretem. No. Hát ugye tegnap hétfő volt, elálltak az esőzések. Csináltam egy videót arról. És utána elterítettem, miután délután ezt a földet. Nem szeretem többet ilyen fajtát, nem hozok ezt a barna fajtát. Fehéret kellett volna vegyem. Kicsit drágább, de nagyon puha. Jó, hogy most el volt ahhozva, hogyha majd kiszárad, akkor lehet, hogy jobb lesz, de nagyon-nagyon puha, menjen szét. És a fehér azt hiszem jobb, mert egy kicsit olyan korallosabb, kavicsosabb. Úgyhogy ilyenből nem hozok többet. Elég is oda nem is megyek most vissza abba a bányába, ahol 7-8 dollár, hanem ide megyek, ahol 4-50 itt a kicsi bányába az utca végén. Csak azt hiszem fogok várni egy pár napot, hogy egy kicsit a víz menjen le innen is, meg az ők izéből is párologjon el a folyjon ki a víz, hogy ne vizes homokot hozzak. No! De itt van a házikó. Befejeztem a falakot. Hogy tetszik? Egy ajtót kell tegyek rá, és kész van. Mondjuk még be kell a lyukakot itt-ott tömni. De ja, ugye ez a két oldal volt hátra. Szívesen befalasztam. És ja, lehet, hogy nem teszek most lemezborításra. Áú, mi csipi a lábamot? Hanem csak lefestem, ajánlotta is valaki a kommentekben, hogy fessem le jó valami jó vizálló festékás, így is átart annyit, mint a lemez. Lehet az lesz belőle, hogy jó lefestem. Mondjuk a festéket azt hiszem évente vagy két évente meg kell ismételni rajta. Na így néz ki, miután itt lebütüztem. Elfelejtettem itt egy darabkát, mindegy, az ott jó van. Ez a bütüzőfűrész, amiről beszéltem, a szalszal, vagy reciprocating szal. Kommentekben azt mondta valaki, hogy ezt órfűrésznek hívjátok. Na. És nagyjából meg is csavaroztam, még hátul kifogytam csavarból. Ha még bent van csavarom, csak elég kell keressem őket. Hátul még kell egy néhány csavar. Hát itt is le van bütüzve szépen. Ja, itt a hátsó, most vettem észre, hogy egy kicsit elszúrtam. Lehet, hogy visszaveszem ezt a táblát, az olyat egy kicsit levágom. Lássad ki, hogy egy 2-3 centivel lennebb van. Ilyen olyan szar volt, nem tudtam jól kitámasztani, mert itt lájtős. Ugye egyedül fogja, támasszad, csavarozzad. Úgyhogy azért akarom levágni, hogy a víz, hogyha eléri, akkor ne szívja fel a vizet. De lehet, így marad. Meglássuk. Na. Itt is levágtam, de kicsit belévágtam, de mindegy, ott bekalkozom. És felül kell még ott becsináljam. Nem, belülről megmutatom jobban, lehet látni. Kell vegyek izét, szürke PVC-t, hogy tegyem bele az internetkábelt, hogy itt a víz meg minden ne csesződjön el. Na. Úgyhogy állhatok nekit kitakarítani, itt a sok műanyag csatlakozókot visszateszem oda a videóba. A nagy fenn az a tornásznak lesz majd. Van még porszívó, meg ilyen cuccok, ezeket rendbe rakom. És mi a gyík, lassad ki a gyíkot. Vagy mi az? Szalamander. Na. Tehát ott a likakot felül be akarom csinálni. És hogyha ügyesebben vágtam volna azok a táblákot, csak kellett volna vele még taknyolni, vágni itt, hogy az lett volna jó, hogy felengedjem teljesen odáig. Ja. Ma, amikor ott szereltem a túlsó felét, akkor jöttem rá, hogy be kellett volna vágjam elő-hátul,
hogy fel tudjam nyomni teljesen. Na de mindegy, mert itt vannak a maradék darabjai, és ezeket oda felül csiptetem be, vagy kívülről, vagy belülről, és aztán a kisebb réseket habba befújom. Hátul oda nem tudom mit tegyek, ugye már oda darabka kéne. Már vágok be darabokot, és befújom habból utána. Túlsó felén nem túl nagy a rés. Belőről is tehetek egy lemezt. Mindegy, ez már apró részletkérdés, alul ott lyukat vágtam a csőnek, azt is behabozom. Ja, úgy kell megcsinálni, hogy ne legyen rés. Fogok vágni a két oldalán két rést, ahogy említettem, és azt beszitázom, hogy legyen levegőáramlás, meg a víznek, és azt kérik itt, hogy ha árvíz van, tudjon a víz bejönni egyik felén, és másik felén kimenni. A két rést azt kivágom majd, csak előbb kell vegyek valamilyen szita ajtót a Home Depotba, ha bár lát, csinálok én szitát. Meg kell nézem az előírásoknak. Na mindegy, ide kell még vágjak egy darab tubajfót, hogy ezt a csavort tudjon belé sülyeszteni, hogy mind ne botoljak belé. Kicsit azt bénán csináltam, hogy odaesett az a csavor, ide kellett vonás sem vagy arrébb. Na mindegy. Lényeg az, hogy megvan, és menjek falni, mert éhes vagyok, és kell főzzek, de lehet, hogy vacsora után, hogyha még lesz időm, akkor kijövök, és bevágom az ajtót. Tehát úgy döntöttem, hogy ezt a plywoodot fogom használni. Levágom méretre, és hagyom egész a magasságát, hogy egész felvéig legyen az ajtó. Előbb tűnődtem, hogy na vágjak ide felül és egy izét, de miért ne nyíljon ki az egész, több fény tud bemenni, nem? És hogyha nincs itt összetevés, ugye, akkor ajtó felvég megy, akkor kevesebbet kell aggódni a beázásit. És kiengedem egész idáig az ajtót, hogy takarja el, és a túlsó felén is úgy akarom, lát ide még kell tegyek, azt hiszem úgy szoktak csinálni, megduplázzak itt. Ide tenni még egy ilyen deszkát, és oda csukódjon be az ajtó, vagy a sarkát, nem tudom hova tegyem a sarkát. És mindegy, hát nem mindegy, mert ezen a felén nincs deszka, ugye. És ha így jön az ajtó, ha itt van a sarok, itt kinyílik, ide becsukódik, és akkor csak egy botlasztót kell tenni. Vagy ha nem, akkor a sarok ide jön, és ide, direkt ide neki csukódik. Ja, lehet az lesz a legjobb, nem? Mit szóltok? Sarkot úgy teszem, hogy kívül fogatom fel a sarkot, és úgyhogy mikor becsukódjon, akkor egy szintbe legyen ezzel, és belülről teszek egy lécet, vagy valamit, hogy a vizet kivédje, és akkor ide neki csukódik, és egészen kijön ideig. És akkor csak teszek egy kampót, egy akasztót, vagy valamit oda. Na, alig várom, itt már elrendezzem a cuccokat, a szerszámokat. Akkor bentről is még kihozok egy néhány dolgot, ami befér. Bent helyt akarok csinálni. És számolom fel ezt a kupacot is, mert itt áznak be, hanem le volt takarva, de van alulról ázik be. Néhány szerszám van, meg ilyen olyan cuccok. Ezeket is behordom el oda. Nem tudom, most pócot nincs nagyon kedvem csinálni, de utólag is lehet pócot csinálni. Azt csinálom, hogy cuccokat most csak a földre rakom, és ja, utólag a pócot meg lehet csinálni. Az autónak ki akartam nyitani az ajtója, és nem nyílik ki, hely. Bé van ragadva. De úgy bé van ragadva, hogy nem is értem, hogy tudott így béragadni. Teljesen, mintha oda lenne ízi heggesztve. Szütkezt így bényomod a pecket, kinyitod, akkor húzod, de hát meg sem mozdul ember. Nem tudom, hogy mi a rák lehet-e. Kalapácsot elé kell vegyem. Mit fújjak be? Valahova ízét, ilyen sprét? Csavarlazítót. Sarkához, nem tudom. Na mindegy. Vannak a fák, száradnak. Még mindig nem vettem le a hitcset. A
trailer, húzatót, hogy mondjak neki. A kocsi is teli van szerszámokkal, kábelekkel, minden alkatrésszel, mert nincs semmit, ahova tegyek. Nincs helyem, gyerekek, de lesz. Ide most egy jó, egy csomó cucc befér. Felrámultam már egy csomó mindent a zemeletre. Mivel nekiálltam már pakolni, takarítani bent. Arról kell csinálni egy külön videót, mert ebben nem fér belé. Na, úgyhogy ennyi az update mára. Kinyitottam a motornak és a utánfutóját. Beesik oda is az eső, nem tudom, hogy hol a ráksúlyba, de örökké itt elő megvan állva a víz. Hol eshet be? Nem látok sehol izét. Lyukat. Való, hátul kell beessen ezt. Elé szivárog. Ó, itt! Itt esik be! Lássátok-e mi a csár? Most veszem észre. Ez nincs elkopva, de egyik el van kopva. És itt be tud a víz szivárogni. Lássátok-e! Úgyhogy be kell ezt a lyukacskát szilikonozzam. És kész. Na jó, hogy ezt is megkaptam. Az esőgagyámat kitettem száradni. Na! Ennyi valahogy, gyerekek. A kerittel még szilikonozzak, mert egy-egy helyen még az ablaknál beessik. Főleg mikor olyan csapós eső van. Itt is ennél az ablaknál ott felül. Neki kell állj, becsináljak minden likat. És még ezt a likat is fel kell töltsem egész körbe itt az alap körül. Ja, de meg lesz minden lassan.